Köszöntöm kedves nézőinket! Május végén tartottad meg soron következő éves közgyűlését a Hajdúszoboszlói Város Szépítő Egyesület. A nagy létszámú civil közössége ezúttal nem csak beszámolót tartott, hanem tisztújításra is sor került. Ez alkalomból hívtuk meg stúdiónkba az Egyesület leköszönő és új elnökét. Köszöntelek benneteket nálunk! Jó estét kívánok! Én is köszöntöm a kedves tévénézőket! Köszönöm. Jó estét kívánok! Én is köszöntöm a kedves tévénézőket. Hódos András 5 évig töltötte be az Egyesület elnöki pozícióját. Te azok közé tartozol, aki meg is élte ennek az Egyesületnek a múltját, a jelentősebb céljait, ezért téged kérdeznélek először. Milyen 5 évet hagytok magatok mögött? Hát igen, egy kicsit hadd menjek vissza, te is mondtad, hogy megéltem. Tényleg az 1984-ben alakított egyesületnek én 1989-től, tehát mondhatni azt is, hogy majdnem a kezdetektől vagyok tagja. 1991-től az egyesület titkáraként, majd most az utolsó 5 éves ciklusban az egyesület elnökeként működtem. Konkrétan az a kérdésed, de hogy milyen 5 évet hagytunk magunk mögött, én úgy gondolom, hogy eredményes, sikeres, egy olyan 5 évet, amelyik kifejezte azt, mindazt a munkát és eredményeket, amelyet annak idején az egyesületet létrehozták az alapítók. Éltetitek a tiszta virágos mozgalmat, hogyan sikerül ezt még mindig fenntartani? Hát nem kis erőfeszítéssel számítunk minden évben azon lakosoknak a jelentkezésére és érdeklődésére, akik maguk körül szeretik a szépet, és elfogadják azt, hogyha mi őket példaképül állítjuk. Egyébként hadd mondjam el, hogyha szóba került, hogy ez a mozgalom, ez már jóval a Városszépítő Egyesület előtt alakult, mert ez 1974-ben jött létre a városba. Nagyon sok ilyen települő és szépítő mozgalom működik az országba szerte, de amelyik majdnem 40 éven keresztül folyamatosan ilyen kevés van. De ez is. Mi nem mondjuk, hogy a mi érdemünk, hogy szép a város, mi segítenénk ezzel a mozgalommal azt, hogy a város továbbra is szép legyen. Hagyományőrző tevékenység és egy nemes küldetés a világháborús emlékművek megtartása, fenntartása és egy szép megemlékezés minden év november 1-én. Ezt hogyan sikerült megtartanitok? De ez az emlékmű állítással kezdődött ez valójában, mert a Városszépítő Egyesület az akkori Hazafias Névfronttal együtt kezdeményezője volt az emlékmű állításnak. A Városszépítő Egyesület tulajdonképpen az első kezdeti lökést, az első anyagi támogatást biztosította ahhoz, hogy az emlékmű felállítása egyáltalán induljon. A nevek gyűjtésétől kezdve az anyagiak gyűjtéséig végig ott volt, és az emlékmű állítás után tulajdonképpen az emlékművek erkölcsi gondozását, az elhunytak emlékének ápolását tűzte célul, mert hisz magának az emlékműnek az anyagi gondozása azért jóval meghaladja az Egyesület anyagi erejét. Én úgy gondolom, hogy ebben a város mindig partner volt, és az emlékművek anyagi ápolását azt inkább a város végezte. A város Szépítő Egyesület abban tett én szerintem sokat, hogy minden évben felhívta a város figyelmét, város lakóinak figyelmét arra, hogy köztünk voltak az évszázad háborús áldozatai, ők valamikori hajdúszoboszlói polgárok voltak, és az ő emléküket valamilyen módon meg kell őrizni. Az utóbbi években egyre többet tettetek azért, hogy az ifjúságot bevonjátok például a környezettudatos életmódba, a környezettudatos életre nevelésben. Milyen eszközöket választottatok? A szelektív hulladékgyűjtés támogatásával, a fiatalok között vetélkedővel, legyen az egy földnapja vetélkedő, vagy egy általános iskolai energiakaland vetélkedő, vagy internetes játékkal. Rájöttünk, hogy a gyerekeket érdekli az internet, szeretik böngészni, és mi internetes játékot hirdettünk akár a parlagfű elleni küzdelembe és a szelektív hulladékgyűjtésben is. Ezt már 2 éve csináljuk, de úgy igazából szerencsénk az elmúlt évben, a 2011-es évben volt, amikor a nagy sikerre való tekintettel a nyári szünetben hirdetett játékunkat ősszel, októberben még egyszer elindítottuk, mert olyan sikere volt a gyerekek, pedagógusok körében is.
nem sok építészeti emlék maradt meg a régmúltból. Hajdúszoboszlón is a népi kultúra egyéb emlékei sem nagyon maradtak fönn, talán a múzeumunkon kívül a Vassári Pál utcán van egy régi ház, amelyet gazdaháznak neveznek, egy taktársatok működteti. Miért karoltátok fel az ott folyó tevékenységet? Arról a házról nagyon kevesen tudják, hogy az Hajdúszoboszló a legrégebbi lakóháza. És az, hogy jelenlegi állapotában is így van, az a vaskóházas pár érdeme. Már 1992-ben, mikor a ház műemlék jellegűvé lett nyilvánítva, és hogy fennmaradjon az utókornak, már ehhez is akkor a Városszépítő Egyesület is erkölcsileg és anyagilag is hozzájárult, és azóta is minden évben lehetőség szerint valamilyen módon segítjük a gazdaház programját. Az elmúlt években igen szépen gyarapodott a Városszépítő Egyesület tagsága, lassan közelít a 80-hoz a taglétszám, ha jól emlékszem, a közgyűlésről 75-76 tagot számláltok. Milyen a közösségi élet? Hogyan fejlődött? Igyekszünk egyben tartani a közösséget, tehát a közösségi élet, a munka, hogy részt vesznek a tagjaink az Egyesület életében, egyre többen vannak. Nagyon sokan vannak, akik inkább pártolótagként támogatnak bennünket, hogy színesebb legyen a közösségi élet. Emiatt minden évben ki szoktunk vonulni a slambusz főző örömnapon. Ennek nagyon nagy sikere van a tagtársaink között, szinte az Egyesület teljes taglétszáma meg szokott ott fordulni, akár úgy, hogy meghívjuk tagjainkat, akár egy slambuszra, akár úgy, hogy meglátogatnak bennünket. Így. Ez az egyik, a másik pedig, hogy érezték a tagjaink annak is szükségét, hogy egy évben egyszer üljünk le, és most már egy ilyen évvégi búcsúztató, új évindító beszélgetésünk is szokott lenni. A mostani tisztújítás alkalmával te most nem vállaltad a felkérést semmilyen elnökségi tagságra, tehát a költés szavaival élve letészed a lantot. Milyen szívvel teszed ezt? Hát kicsit fájó szívvel azért, mert én megéltem az Egyesületben a nagy munkát, az emlékműállítást, megéltem a 90-es évek közepében azt egy olyan szakaszt, amikor hát kicsit zuhant nem az Egyesület, a Városszépítő Egyesület tevékenysége, hanem egyáltalán az egyesülések tevékenysége. Tehát volt egy időszak, amikor a magyar társadalom csak a pártpolitika mentén tudta elképzelni a közösségi életet. Ennek úgy azért hamar vége szakadt, és azért csak rájöttek az emberek, hogy ezekre a klubokra, egyesülésekre, szakmai körökre szükség van. És ugye a 2000-es évek második felétől azért itt az Egyesületen belül is, és itt a városban is azért a civilek úgy igyekeztek hangot adni a tevékenységüknek, meg igyekeztek kifejezni, hogy itt vannak a városban, és szerepet kérnek a város közéletéből. Tehát ha így nézem, akkor egy kicsit sajnálom. Ugyanakkor 20 év már hosszú idő, tehát egy embernek a kezenyoma nagyon rajta van egy ilyen egyesületen, és szerettem volna most már, hogyha fiatalok jönnek, akik másképp látnak, és másképp is csinálnak. Egy hölgy vett át a staféta botot, a Városszépítő Egyesület új elnöke, dr. Kálmáni Hunyadi György, köszöntelek a Városi Televízió stúdiójában még egyszer téged. Mi inspirált hajdúszoboszlóiként, amikor elvállaltad az Egyesület elnöki tisztét? Amikor felkértek a Hajdúszoboszló Városszépítő Egyesület elnöki feladatainak ellátására, sok mindent átgondoltam. Átgondoltam azt, hogy láttam az édesapámat, 13 évig volt az Egyesület elnöke, hogy mit is tett ezért az Egyesületért. Láttam azt a feladatot, amit ő elvégzett otthon, és láttam azt a feladatot, amit ugye én 1992 óta vagyok az Egyesület tagja, tehát amit tevékenyen is részt veszek ebbe az Egyesületben. Tehát magad is láttad. Igen, és teljesen egyetértek az Egyesület elképzeléseivel, hagyományaival, az értékek megőrzésével, valamint úgy gondolom, hogy a szakmám révén, tehát dolgoztam a Városfejlesztési Irodán és a Város Építéshatósági Csoportján is többek között,
És ott megismerkedtem azzal, hogy hogy kell egy várost fejleszteni, üzemeltetni. És nagyon remélem, hogy ezekkel a tapasztalatokkal segíteni tudom a Városszépítő Egyesületet, és a Városszépítő Egyesület elnökségi feladatait a múltam miatt is el tudom látni. Tehát a múlt kötelez. Nagyon sokan ismernek téged, hiszen itt nőttél fel ebben a városban, de lehet, hogy nem mindenki. Egy picit röviden bemutatkoznál a tévénézőknek. Igen, én születésemtől fogva Hajdúszoboszlón élek. Édesanyám a 4-es számú általános iskolában dolgozott, pedagógus volt, első-másodikban tanított, édesapám pedig jelen pillanatban nyugdíjas. Ő az útépítő vállalattól ment nyugdíjba, és mint már említettem, az Egyesületnek volt 13 évig az elnöke. Ezért a munkájáért a város Kovács Gyula díjjal is kitüntette. A férjem állatorvos, ők is tőzgyökeres hajdúszoboszlói családból származik. A gyermekeim, két gyerekünk van, Kálmán Csenge, ő a gimnázium hatosztályos iskoláját, hatosztályát végezte el. Jelen pillanatban az Állatorvosi Egyetem első éves hallgatója. Ő is a kötelező munkáján kívül sok mindent csinál, közte atlétizál, és büszkén mondhatom, hogy háromszoros magyar válogatott. A fiam, ő még a Hajdúszoboszlói gimnáziumban tanul, és hát ha minden jól megy, ő is a hagyományunkat fogja, a családi örökséget fogja továbbvinni, a Műszaki Egyetem építészmérnöki karára készül. Én Debrecenben végeztem, építész és épületgépész vagyok. Én akkor végeztem el az iskolát, amikor még voltak a nagy tervező vállalatok. Nagyon nagy szerencsém volt, hogy tudtam ott dolgozni, tevékenyen részt venni. Megtanultam azt a csapatmunkát, amit ott egy ilyen vállalaton belül, egy ilyen tervező vállalaton belül végeznek. Utána, ez Debrecenben volt, utána Hajdúszoboszlóra jöttem dolgozni, a Tigáznál voltam, és nagyon sok embert megismertem. Innen pedig a polgármesteri hivatal építéshatóságán és a városfejlesztésén dolgoztam. Jól ismered, úgy tudom, a Városszépítő Egyesület új elnökségi tagjait, tehát a tagtársaidat, ha megtennéd, hogy röviden őket is bemutatnád, tehát mi lett a jelölés és a szavazás eredménye május 31-én? Május 31-én alelnöknek Péntek Lajos urat választotta meg a tagság, titkárnak... Szintén egy közismert személyiség, igen. Az oszlopos városszépítőstől. Igen, a felesége pedig a Városszépítő Egyesület alapító tagja volt. Volt. Ő bányamérnök. A titkárunk Molnár Editke, ő pedig a polgármesteri hivatalban dolgozik, ő gazdasági pénzügyi szakember. Az elnökség tagjai dr. Papp Jenőné, ő is a polgármesteri hivatalban dolgozik építész, városfejlesztési irodáján. Turiné Kovács Ildikó, ő az ANTS helyi kirendeltségénél dolgozik, ő nagyon sokat tett a környezetvédelmi vetélkedőnk megszervezéséért és lebonyolításáért. A felügyelőbizottsági tagok, dr. Cike Gáborné Gabika, ő jogász, Forgács Rita és Kovács Brigitta, ők pedig pénzügyi szakemberek. Az elnökség tagjának többsége, mondhatjuk, hogy tőzsgyökeres hajdúszoboszló és régi városszépítő egyesületi tagok. Ennek tényében hogyan fogtok a további tennivalókhoz? Mik lesznek a megtartandó irányok? Vannak már is új elképzeléseitek? Hogyan tervezgettek? Ahogy már itt András mondta, 1984-ben alakult meg ez az egyesület, és az a 66 fő, aki letette ennek az egyesületnek a feladatait és a céljait, akik megfogalmazták, nagyon jól megfogalmazták. A legfontosabb céljaink a múltunk és a hagyományaink átörökítése a fiatalság felé.
nagyon-nagyon fontos, tehát irányváltoztatást nem szeretnék. Inkább csak ki szeretném terjeszteni ezeket a feladatokat még nagyobb körben. Nagyon-nagyon fontos ennek az egyesületnek, hogy a fiatalságot még jobban bevonzuk. Mennyire láttok erre esélyt? Megvan-e a fiatalságban, van egy rész, vagy egy részünkben legalább az igény? Nagyon remélem, hogy megvan. Tehát nagyon fontos az, hogy lássák a fiatalok, hogy ebben a városban élünk, ezt a várost szeretjük, és ezt a várost kell fejlesztenünk. Azokat a fiatalokat várjuk ebbe az egyesületbe, akik elkötelezettek azok iránt, a feladatok és célkitűzéseik iránt, amiket mi, a Városszépítő Egyesület tagjai el tudunk fogadni. Nagyon nagy feladata még ennek a elnökségnek, a Városszépítő Egyesület 30. évfordulójának a megünneplése. Erre már most el fogjuk kezdeni a felkészüléseket, és mindenkit fogunk értesíteni arról, hogy hol és miképpen fogjuk megünnepelni ezt a 30 évet. Van egy honlapotok is, amelyet még Andrássék idejében kezdtek el néhány évvel ezelőtt fejleszteni, mondjuk el ennek a nevét, hogy aki akar oda kereshessen. www.városszépítőegyesület.hu. Tehát aki akar, ilyen módon is rátok találhat. Én nagyon jó munkát kívánok az új elnökségnek, sok sikert a terveitek, és köszönöm szépen, hogy mind a ketten elfogadtátok a meghívásunkat. Mi is köszönjük a lehetőséget, hogy elmondhattuk. Nagyon szépen köszönjük.